Köszönöm szépen, remélem, hogy sikerült bekapcsolnom a kihangosítást. Amikor ma idejöttem erre a konferenciára, akkor bekapcsoltam az egyik rádiócsatornát, és azt hallottam rajta, hogy 10 év alatt az embereknek megfeleződik a tudása. Ezt most értsék úgy, hogy hogyan nincs hozzá fejlesztés, nincs hozzá új tudás. És arra gondoltam, hogy hát azért én szerencsés ember vagyok, hogy olyan emberek közé jöhetek ma, akik viszont fejleszteni akarják magukat és tanulni. Tudom, hogy csúszik a program, úgyhogy megpróbálom dinamikussá tenni az előadásomat, és igyekezni fogok, hogy mindenki majd az ebédhez juthasson. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, sok szeretettel köszöntök mindenkit, és ahogy elmondtam, valóban megtiszteltetésnek tartom, hogy a mai nap itt lehetek. Megpróbálom bekapcsolni az előadásomat. Jó, akkor rosszul mondtak, bocsánat. A mai előadásom célja az, hogy bemutassam önöknek azt, hogy egy jó szokás hogyan válhat előnyévé egy vállalatnak, hogyan tud ebből versenyelőnyt kihozni. A mai nap ugye mindenki ezért van itt, hogy fejlessze a cégét, hogy nagyobb eredményeket tudjon elérni. Hogy ezek a szokások már milyen régóta fontos szerepet játszanak, ezt Konfuciusznak a régi mondás, aki időszámításunk előtt 500-ban élt egyébként, aki azt mondta, hogy minden ember egyforma, csupán a szokásai mások. Az előadás végére meg fogják látni, hogy ez mennyire így van. Szokások. Mindenki tudja, hogy vannak rossz szokások, és vannak jó szokások, vannak egyéni szokások, és vannak céges szokások. Azért tettem föl ezt a dohányzós képet, mert azt gondolom, hogy az első rossz szokás, ami talán beugrik mindenkinek, az egyéni szokások közül az a dohányzás. De mondhatnám a körömrágást is, mondhatnám azt is, hogy valaki késős, vagy akár helytelen a testtartása, az is egy rossz szokás. Hogyha a céges szokásokat nézzük, és még egyelőre a rossz szokásoknál vagyunk, akkor például az lehet egy rossz szokás, hogy az emberek egy kicsit késéssel érkeznek a munkahelyükre, vagy mondjuk a megbeszélt meetingre később esnek be, vagy éppenséggel mondjuk nincsen egy jó forgatókönyve egy céges megbeszélésnek, és aztán elfolyik az egész. Nagyon sok minden lehet céges rossz szokás. De a sötét oldalról menjünk át a jó oldalra, a jó szokásokhoz. Egyéni jó szokások. Ki tudna esetleg egyet mondani? Vagy most senki nem akar beszélni így ebéd előtt? Jó. Hát például az, tessék? Az olvasás. Így van, az olvasás. Vagy éppenséggel lehet azt is mondani, hogy a pontos érkezés. Vagy azt, hogy én megnézem, amikor bezárom az ajtót otthon, és akkor még egyszer megnézem, hogy 100%, hogy bezártam-e. Ez egy jó szokás. Vagy hogy amikor hazaérkezem, akkor a kulcsomomat a megfelelő helyre teszem, hogy másnap ne kelljen keresgélni. Biztos nem mindenki ilyen rendes. Régebben nekem is voltak ezzel problémáim. De azért is tettem be ezt a képet, mert a sport az egy nagyon jó szokás, ami lehet egyébként egyéni és vállalati szokás is. Amikor én az előző cégemnél dolgoztam, akkor ott munkaidő után pingpongoztunk, nagyon jó kis szokás volt. De jó vállalati szokás az, hogyha például van a cégnek egy jó új munkaerő beléptetésekor egy rendszere, tehát amikor megérkezik az új munkavállaló, akkor mit csinálunk vele. Ez is szokásává válhat egy vállalatnak. Vagy az úgynevezett clean desk, hogy az a szokása a dolgozóknak, hogy amikor hazamennének, akkor előtte rendet raknak az asztalukon, és nem egy nagy kupleráj fogadja őket másnap. Tehát van sokféle vállalati jó szokás. Egyébként ide tenném be, ezt mindenképpen el szeretném mondani, szó volt ma az e-mailezésről. Gondoljunk bele, hogy itt is mennyi rossz szokás van. Körbe cécézünk mindenkit. Mindenki kap másolatot.
Én leszoktattam a kollégáimat, könyörögök, csak azért, hogy azt lássam, hogy ők dolgoznak, mentesítsenek, ne küldjenek nekem arról, hogy ők a Pirivel megbeszélték, hogy akkor most nem tudom, ki rendel meg egy könyvet, vagy nem tudom. Tehát itt is nagyon sok minden idő és energia el tud bukni. Jó. De ezt itt mindenki nagyon jól tudja szerintem, úgyhogy eddig semmi újat nem mondtam, de vajon miért beszélünk ma ennyit a szokásokról, és hogyha egy picit mondjuk megnéznek YouTube videókat, vagy olvasnak most szakújságokat, akkor a szokásváltoztatás most ez egy nagy téma, holott ugye már mondtam, hogy milyen ősi dologról van szó. Scott Belskynek van egy nagyon jó könyve, a címe a Megvalósítás. Alcím 1% ötlet, 99% megvalósítás. Azt írja le benne, hogy amiért ma mindenki itt van, hogy hogyan tudunk eredményt elérni, hogyan tudunk teljesíteni, magyarul hogyan tudjuk megvalósítani a célkitűzéseinket. Ő azt mondja, hihetetlen egyszerű képletet írt fel, hogy az ötlet, vessző termék és a szervezés szorzata a megvalósítás. És akkor hogy jönnek ide a szokások? Hát úgy, hogy a szervezés alatt tulajdonképpen a szokások állnak. A szokások több mint 70%-ban határozzák meg egyébként a mindennapjainkat. Mind a vállalati, mind az egyéni szokásainkat. Tehát tulajdonképpen ezeket a rutinokat észre se véve egyébként az agyat mentesítendően alakultak ezek a szokások ki. Dolgozunk, élünk és csináljuk a mindennapjainkat. Mondok egy egyszerű példát. Mondjuk van egy szuper festőművész, aki gyönyörű festményeket fest. Ismertünk már ilyet. De mellette nem tudja megszervezni az értékesítésének a platformját. Mi lesz belőle? Mennyi pénze lesz? Hogy fog élni? Elárulom, zéró, ugye, semmit nem fog eladni, mert egyszerűen nem tette mellé a szervezést. De ha például mellette van egy kevésbé jó festőművész, akinek hát gyengébbek a képei, de ő tudja, hogy hogyan kell értékesíteni, ugye a nap folyamán sokat hallgattunk ugye marketing fogásokról, úgyhogy ebben nem is mennék bele, akkor nyilvánvalóan, hogy a megvalósítása, a teljesítménye sokkal magasabb eredményt fog elérni. Ha most belegondolunk mi magyarok, és egy kicsit legyünk kritikusak, önkritikusak, nem kritikusak, ahogy a Géza is mondta, akkor tudjuk, hogy mi magyarok nagyon jók vagyunk az ötletelésben. De azért nem biztos, hogy pár óra alatt, mondjuk, mint a németek a frankfurti repülőteret át tudnánk költöztetni egyik helyről a másikra. És ebből kifolyólag nyilván az eredményeink sem olyanok lesznek, amelyet mi megálmodtunk. Hoztam egy példát arra, hogyha van egy jó szokásunk, akkor akár még világbajnokok is lehetünk. Hogyan történhet ez? Ez egy amerikai úszó, nem tudom ki ismeri, úgy hívják, hogy Michael Phelps. 2008-ban Pekingben megnyerte az úszó világbajnokságot. Gondoljuk, nekünk is vannak nagyon jó úszóink, egyébként hasonló technikákat használnak, amit most el fogok mondani. Történt az eset, hogy Michael, amikor kicsi volt, elvitte az édesanyja az úszóhoz, az úszómester, az edző megnézte, és azt mondta, ez a gyerek egy ős tehetség. De észrevette azt is, hogy az új helyzetekre nagyon rosszul reagál, lefagy, nem tud teljesíteni. Márpedig minden versenyen előfordulhatnak ilyen helyzetek, ezért aztán fel akarta készíteni a váratlan helyzetekre. Mi történt? Milyen váratlan helyzete lehet ugye egy úszónak?